Üdvözöllek újra, kedves nézőim, a csatornán, ahol főleg történelemről, de nem csak erről van szó. Ma az erdélyi fejedelemség a 16. század végén és a 17. század elején témával foglalkozunk. Báthory István fejedelemsége. 1571-ben az erdélyi rendek a legjelentősebb birtokost és az akkori legkiválóbb erdélyi politikust, a Báthory család szilágysomlyai ágából való Báthory Istvánt választották meg erdélyi fejedelemnek. Ő ezelőtt váradi főkapitány volt, és megválasztásokkor arra esküdött fel, hogy tiszteletben tartja az ország intézményeit, az országot szabadságban és vallásban megőrizze, és mindenkinek igazságot szolgáltasson. Igyekezett megfizetni a törököknek járó éves adót, ami idejében évi 10 000 aranyról 15 000-re emelkedett, és emellett elismerte a Habsburg uralkodó magyar királyi címét. Inkább a vajdai címet használta, hogy ezzel ne is zavarja Bécs érzékenységét, bár valójában önállóan uralkodott. Báthory István 1575-ben legyőzte Bekes Gáspárt, a Habsburgok által támogatott trónkövetelőt, de ennek ellenére nem változtatott a Béccsel vagy Isztambullal korábban fennálló viszonyán. A Habsburgokban nem az ország egyesítéséért sikra szálló keresztény dinasztiát látta, hanem az idegen hódítókat, amik is voltak valójában. A törökökkel szemben sem voltak illúziói. Erről így fogalmazott. A szultán hadserege nem teszi más tarisznyájába, amit maga aratott. Erdélyi fejedelemként rendbe szedte az állam, vagyis a fejedelem eladományozott birtokait és jövedelmeit, mert a hadsereg, az állam működtetése és a tervezett építkezések, iskola alapítások egyaránt sok pénzt igényeltek. 1575. decemberében a lengyelek királyokká választották Báthory István erdélyi fejedelmet, aki a következő évben el is hagyta az országot, és még 10 évet uralkodott úgy, hogy Lengyelországból követte az itthoni eseményeket. S maga helyett az erdélyi fejedelemségben előbb testvérét Kristófot hagyta, majd ennek halála után unokaöccsét, Báthory Zsigmondot. Krakkóban fenntartotta az erdélyi kancelláriát, amely közvetítette az ő utasításait az erdélyi ügyekben. Báthory István legfőbb célja az volt, hogy a két állam, Lengyelország és Erdély erejét összefogva kiűzze a törököket, és megteremtse ezen államok független létét. Korai halála megakadályozta nagyszabású elképzelése megvalósításában. De ennek ellenére úgy az erdélyi fejedelmek, mint a lengyel királyok sorában jelentős személyiség. Most pedig Báthory Zsigmond uralkodásáról. Nagybátyja halála után lett Erdély teljes jogú fejedelme, akit a rendek megválasztottak, élve a szultántól kapott szabad fejedelemválasztás jogával. Uralkodása kezdetén elfogadta az elődeitől örökölt külpolitikai irányzatot, vagyis hogy megmaradni a török szárnyai alatt és ellenállni a Habsburg beavatkozásnak. Amikor megkezdődött a törökök és a Habsburgok közötti 15 éves háború, gyóntatója és a császári, vagyis a bécsi követek tanácsára felrúgja a török szövetséget, és leszámol az országban és az országgyűlésen többségben levő úgynevezett török párti vezetőkkel. Nem csak Rudolf császárral szövetkezik a török ellen, hanem Moldva és Havasalföld vajdáival is.
E szövetség eredményeként 1595. októberében a Dunánál, pontosabban Gyurgyevónál fényes győzelmet arattak az erdélyiek és a havasalföldiek a törökök fölött. A győzelem elérésében fontos szerepet játszottak a székelyek, akiknek Báthory Zsigmond megígérte a régi szabadságaik helyreállítását. Ezt az ígéretét azonban nem tartotta be Zsigmond, amiért a székelyek nem csak eltávolodtak tőle, hanem fel is lázadtak ellene. A székelyeknek ezt a megmozdulását leverte, ez volt az úgynevezett véres farsang. Az erdélyiek és a császáriak törökellenes szövetsége nem járt sikerrel, és a mezőkeresztesnél egyesült seregeik vereséget szenvedtek. Zsigmond lemond a császáriak javára az erdélyi fejedelemségről 1597-ben, de a következő évben ismét visszatér az országba, de egy év múlva ismét lemondott. Ezúttal rokona Báthory Endre, András bíboros javára. Következzen most Vitéz Mihály és Basta uralma. Habsburg Rudolf 1576 és 1608 között élt. Volt magyar király és német császár, megelégelte Báthory Zsigmond ingadozását, ezért igyekszik felhasználni saját szolgálatára Vitéz Mihály, románul Mihály Vityázul, havasalföldi vajdát. 1599 őszén Vitéz Mihály Rudolf császár megbízottjaként benyomult Erdélybe, és miután megnyerte magának a székelyeket, megígérve nekik régi szabadságuk helyreállítását, megütközött Szeben mellett Báthory András erdélyi fejedelemmel, akit sikerült is legyőznie. A csatatérről Moldova felé menekülő Báthoryt megölték a székelyek, és a győztes Mihály vajda pedig hódítóként bevonult az erdélyi fővárosba, Gyulafehérvárra. Erdélyben Vitéz Mihály névleg Rudolf császár helytartójaként, főkapitányként kormányzott. Valójában azonban saját céljait követi, és úgy viselkedik, mint egy önálló uralkodó, vagy még rosszabb, mint egy hódító. Több országgyűlést, diétát összehívott, megnövelte az adókat, birtokokat adományozott hű embereinek, köztük a kísérletében levő havasalföldi román bojároknak. Támogatja a román görögkeleti egyházat és annak papjait. És sok más hasonló intézkedést hajt végre. Mihály vajda célja az volt, hogy Havasalföld, Moldova és Erdély egyesítéséből a saját uralma alatt olyan erős államot hozzon létre, amely képes szembeszállni akár a törökökkel, akár a lengyelekkel, vagy akár a Habsburgokkal is. Egyébként a Habsburgokkal kötött szövetségei is csak azt a célt szolgálta, hogy a császártól kapott pénzzel és haderővel saját terveit megvalósítsa. Távol álltak tőle azok a nemzeti eszmények, amelyeket az utókor a román nemzet és történelem felfogás szerint neki tulajdonít. Vagyis, hogy nemzeti alapon egyesíteni szerette volna a három fejedelmességet. Havasalföldet, Erdélyt és Moldvát, azaz a majdani Romániát. Tervének megfelelően Erdélyből 1600 tavaszán benyomult Moldva területére, és azt is birtokba vette. A moldvai fejedelem Mihály vajda ellen a lengyelektől kért és kapott támogatást. A vajda erdélyi uralmával elégedetlen rendek szervezkedni kezdtek ellene, és ezért Moldvából visszatért Erdélybe.
ahol országgyűlést hívott össze. De ott nem jelentek meg az erdélyiek. Inkább egy ellenországgyűlést hívtak össze, amelyen a vajda elleni harcot hirdették meg. S küldöncöt menesztettek Báthori Zsigmond után, hogy visszahívják a fejedelemségbe. Basta császári tábornok az erdélyiek mellé állott, és együttes erővel Miriszlónál legyőzték a vajdát, aki hetek alatt nem csak Erdélyt, hanem Moldvát, s még Havas-alföldet is elvesztette. Erdélybe közben visszatért Báthori Zsigmond, és mivel a császáriak ismét kiszorultak innen, 1601 tavaszán, nyarán támogatták Mihály vajdát, hogy visszaszerezze Erdélyt. A vajda és Basta csapatai 1601. augusztusában Goroszlónál legyőzték Báthorit, ki ezúttal végleg elvesztette Erdélyt. Basta tábornok utasítást kapott császárától, hogy amint lehet, szabaduljon meg az ingatag és nagyra törő vajdától. Ezért a császáriak megölték Mihály vajdát, és Erdélyben a Basta-féle rémuralmat vezetik be. Egész vidékek néptelenednek el. A fizetetlen császári zsoldosok rablásai vagy a háborús pusztítások, tatárdullások miatt. Az erdélyiekben egyre inkább megerősödött a meggyőződés, hogy hiába a Habsburgok keresztény uralkodók, és a törökök meg pogányok, de ez utóbbiak a legkisebbik, tehát az elviselhetőbb rosszat jelentik. Ezért török támogatással Székely Mózes megpróbálja kiűzni Erdélyből a császáriakat, és a velük szövetséges új havasalföldi vajdát, Radut. De maga is elesett a harcban. Közben az erdélyiek közül többen is a török oltalmát keresték, köztük az ifjú Bethlen Gábor is. A romlás peremére került Erdélynek egy utolsó erőfeszítéssel sikerült megmenekülnie. Bocskai István személyének köszönhetően. Amúgy erre az 1601-es Basta-féle háború és Mihály vajda halála után a mérhetetlen nagy pusztítások és öldöklések után, amik valósággal falvakat, városokat tett néptelenné, mindenkit mozgó embert kinyírtak, megöltek, ekkor vette kezdetét egy újabb román bevándorlás a Kárpátokon túlról. Ekkor kezdték újból behozni még egyszer a románokat, mint munkaerő pótlás. Tehát összefoglalva, Báthori Istvánnak sikerült kialakítani az önálló, de törököknek adózó erdélyi fejedelemséget. Báthori Zsigmond sorozatos lemondásai és külpolitikai irányváltásai lehetővé tették a császáriaknak, hogy egy időre megszerezzék az Erdély fölötti ellenőrzést. A török és német közti vergődés hatalmas veszteséget okozott az erdélyieknek. Háborús pusztítások, Basta beavatkozásai, tatár és török dullások, havasalföldi betörések olyan demográfiai és etnikai változásokat okoztak, amelyek évszázadokra kihatottak. Főleg a katonáskodó és városlakó magyar vagy székely népség pusztult erőteljesebben, kik főleg az útvonalak, folyóvölgyek mentén laktak. Basta szekerének nevezte a népnyelv azt a nyomorúságos megoldást, hogy a rablások és a háborúk miatt megfogyatkozott igavonó állatok hiányában
az emberek saját magukat fogták az ekék elé. Istvánffy Miklós, humanista történész ezt írta az egyik művében. Idézet. A rablások vadságával mindenki lelke annyira megutálta a német uralmat, hogy a germán névnek már puszta említésétől is megborzadtak. A básta hadainak bejövetelekor Hunyad vármegyében az 1603-as augusztus 4-i oly nagy éhség támadta vármegyénkben, hogy a lovak és ökrök az mely búzát vagy köllest megettek, és kiganéjolták, az szegény paraszt emberek mosták ki, azt törték és őrölték, az holt lovak ökrök csontjait megégetvén együtt tették lisztbe, és azt sütötték, ették. Az akasztott embereket egy-néhány helyen lelopták a fáról, megették az emberek. Hát igen, ezzel befejeződik ez az idézet Istvánffy Miklós humanista történész művéből. Igen, ez volt az a korszak, amint ebből a részből is kiderül, ami újabb román, masszív román betelepedést idézett elő, betelepítést jobban mondva idézett elő az erdélyi településekre. Amint már mondtam, mint munkaerő. Maros megyében is van egy Vásárhelyhez nem közel, nem is messze levő falu, ahol ez megtörtént, és írásos emléke is van. Ez Lőrincfarva. Lőrén románul, ahonnan mindenkit lekaszabáltak először a tatárbetörés folyamán, utána a török Ali pasa serege, legvégül pedig Basta serege, és így a Marosvásárhelyhöz elég közel levő falut teljes egészében román munkaerővel, román behozott emberekkel töltötték fel az akkori urak. Köszönöm a figyelmeteket, újabb rész következik majd, ami Erdély további történetét boncolgatja, a 17. század első felében, amikor ugyanis újra Erdély virágzani kezd a sok háború és nélkülözés után. Köszönöm a figyelmeteket, várlak egy következő résszel újra a csatornámon. Sziasztok!